reggelt kívánok, kedves nézőink! Folytatjuk a Magyar Televízió 1-es műsorának adását. A délelőtt további részében főként a gyerekeket várjuk majd a képernyők elé. Elsőként a Jó reggelt adj Istenem evangélikus ifjúsági műsorunk néhány percét láthatják. Ezután jönnek a rajzfilm sztárok a Cartoon Networktől. Majd újból a gyerekeknek kínálunk műsort, mégpedig a fitánkolót, vagyis az ovistornát. A mai torna alcíme Lassabban, gyorsabban. Zenés mesejátékunk egy órában a bajusz verseny 10 óra 17 perckor indul. Majd még egyszer levetítjük az eheti sorozatainkat, a Família Kft-t és a Megperzselt szíveket. Az előbbi kezdési időpontja 11 óra 15 perc, az utóbbié pedig 11 óra 49 perc. Ezt követi autós magazinunk az Autók 12 óra 34 perctől, majd 13 órától híradó, időjárás jelentés, 13 óra 10 perctől pedig a Kölcsön kapott föld. Nézzék további műsorainkat is, és hívjanak is bennünket a 312-6020-as üzenetrögzítővel ellátott készülékünkön. Nagyon kellemes szombatot kívánunk! Kívánok a kedves nézőknek! Mely igen jó az Úristen dicsérni! Énekeljük a 92. Zsoltár szavait Sztárai Mihály átköltésében. Az ének abból az időből származik, amikor Magyarország egyre nagyobb részét foglalta el a török, az emberek pedig nagy nyomorúságban, félelemben és rettegésben éltek. Az üldöztetések között bátorítóan hatottak a zsoltáríró szavai, és reménységgel töltötték el a szenvedőket. Az ének ma is útmutató lehet, saját nehézségeink panasz áradatából kiemel, és Isten dicséretéhez emel fel bennünket. Pontos születési és halálozási idejét nem ismerjük. Csak azt tudjuk róla, hogy magas kort ért meg. Hiszen, mint sárospataki ferences szerzetes, jelen volt a mohácsi ütközetnél, s valószínűleg még 1578-ban is élt, amikor Bornemisza Péter megemlítette őt prédikációs könyvében. A ferences szerzetes
Szárai, Padovában teológiát és zenét tanult. Sárospatakon vált luteránussá, ahol volt rendfőnökével együtt részt vett a pataki iskola megszervezésében. Az 1540-es és 50-es években a Délvidéken és Baranya megyében tevékenykedett, és a hagyomány szerint 120 gyülekezetet alapított. Térítő munkájának egyik fő eszközéül az éneklést választotta. Hegedűje kíséretével szép zengő hangon énekelte saját zsoltárait és mások énekeit. Zsoltáraiban nem csak az eredeti tartalom szólalt meg, hanem a 16. századi aktuális mondani való is, a török uralom alatt sínylődő magyar nemzet és az elnyomott szegény nép szenvedése. A hálaadás egyik legértékesebb lelki kincsünk, melynek forrása Isten bátorító és erősítő, hitet ébresztő szava. Szára is fontosnak tartotta, hogy szüntelenül hálaadásban emlékezzen meg Istenről. Ezért is írta meg azt az énekét, melyben az Isten tisztelet lelki áldásaért könyörög és hálát ad. Saját